Kezdjük akkor. Ja. Úgyhogy... Ja, megint Forbidden West. És... Na jó, itt hagytuk ugyanba. A követségnek vége. Ja. Szóval... Ez az. Jó, motion creator. Hello, Green Edward. Okay, we shoot their heads, and then they die. It's running out of ammo. Yeah, they're giving me ammo. It's a good thing. Oh no, they're attacking me. Na jó, el is ment motion creator. Így megpróbáltam. Eskü. Hol vannak? Ja, itt van. Halunk meg ilyen könnyen. És heal. Hogy ezek is megtanulnak minket. Ó, még azt jelenti. És lőszer. Furcsa ilyen random embereket lát, mint a motion creator itt csatornán, de... Ugye emlékszem, amikor fejeztük a nyilván. Meg visszanézted a régi streameket? Játszom előttem.
Egyébként azt végig van először. Az az is. Ez a nagy cucc. Működne ez a ki. Ha. Nagyon kapom. Alig van megvillant. Ja, szerintem nem telek bűnni a lutok miatt, tehát azért az van rendesen. Jó. Az ki? You, Outlanders! I'll skin you both! Chief, grant me the honor of this challenge. Granted. Ajaj, boss fight. Most így jó lesz heal nélkül boss fight-olni. Azt hittem, hogy meghal. Nem van neki ilyen Fortnite gliderje. Ja, most kiiktatják, hogy ne tudja részelni a boss fight-ba, de azért ne halljon meg. You're next, girl. I've never seen a shield like that. Better scan it. This battle is Kemény be. Ezt a I'm rohadt. not giving up. I can break through a shield if I damage it enough. Gotta get through that shield. Ajaj, nincs először. És nem tudok craftolni, mert nincs időm. Ezzel nem most mit csinálj? Ja, ezzel nem ugrani kéne. Break his guard. fighting a child! There! Now's my chance! Fuck you. És akkor kimegy a staminám. Shield regenerated! Ezzel azt hiszem, nincs el. Ha. Ez probléma. Take down that shield! Oh! Ezzel még mindig ugrani kéne. Jó. Azt hogy találtál? You're not stopping me! Jó. Fall soon, girl. Mindig ugrani kéne, csak nem tudom. Gotta break that shield! Jó, jó, róla az armból. Ha, get wrecked. That shield's not gonna save Még you! nem tudom. There! He's exposed! Leesik? Nem. De. Á, még pont itt tanultam el flash. Tökéletes. Hát
Érdekes, mert elsőt a Badia, de most itt Your van. turn. Come down here and face me. No! It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades! Mark this day! Today you have decimated the Marshals! Slaughtered the Karja! So begins our war on Ikara. Move out! Na és háború indul. Egyébként ezek az embereket még mindig könnyen megölni, mint mesineket. De ez újdonság az előző játékhoz képest, mert ugye emberek ellen nem kellett harcolni, csak mesinek ellen. Get him to the camp. Now. You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Guess I'm stuck with Aaron. For now. Come on. I'll take you back to the fort. I got you. It's salvage time, boys. Ezek kijönnek lootolni. Na. Amúgy milyen most a hangminőség, mert visszanyitottam az első streamet, és nagyon lehetett hallani a lélegzésemet. Ennyi. Don't think it can take a hit. I should be able to use it to glide. Nem hallatszik most a lélegzésem? Ezután tudunk meg glide-olni, mint Fortnite-ban. Úgyhogy ez jó lesz. Aloy. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tenakth have a civil war in their hands. That sounds about right. The Marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Vuadis, Jó, Fashav, tökéletes. a massacre. What will you do now? I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tenakth territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden Igen, West. azt tudjuk ugye mapről, hogy ez nagyon nagy map lesz. Lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tenakth territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north, with all those machines they were riding. They must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. I can keep an eye out. Is there a tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. But why... It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. Tolnak, az amilyen. Is there Azt anything mondjuk, else I hogy can nullát. tell you before you go? Meglátjuk. Igen, most itt lehet megtudni a sztorit szerintem, hogy gyakorlatilag mi is történt. Rohadt sok dolgot lehet kérdezni. Hát... Kérdezünk... Hát erről biztos, hogy nem. It's too bad.
About Nazar and Wadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Oké. Do you think the Karja will take action against Regalla? Seems like you'd have common ground with the Tenakth. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. Tehát háború nem lesz. Nyilván About gondoltam. Vishov. The man was taken captive by the Tenakth. Survived for years out in the west, only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. There was more he wanted to do. He spoke of advocating for lasting peace between the Karja and Tenakth. Too late for that now. What will happen to him? His body will be carried back to Meridian. As a cousin of the Sun King, he will be accorded official rights and buried with honor. No soldier could ask for more. Oké. Vishov Regalla. called Regalla a rival. Someone the Tenakth chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Vishov was going to be handed over at the embassy. If the Tenakth weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. Jó, és ez nyugodtan nem kérdezek, mert Vishov ez... called Olyan, Regalla a és ez véletlen lesz. Yeah, They knew the lay, and they knew if the she must have. they had to. Somewhere. Igen, tehát van itt egy táboruk valahol. Titokban. No Man's This area Land. is no man's land. That it is. The Tenakth used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tenakth agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Karja and Oseram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regalla and her rebel army have moved in. Well, I'd never call No Man's Land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten war. Igen, tehát régen ugye háború volt. És most ez egy neutral zone. You mentioned the Utaru tribe. Their lands are between here and the Tenakth further west? That's right. Plainsong is their home. They're a peaceful bunch, at least compared to the Tenakth. More taken to farming than fighting. Ember, egy kicsit megismerjük így a It's hard to sztorit, imagine a bunch és of nem csak így farmers végighaladunk a surviving the játékon. Forbidden West. Make no mistake, they have a fierceness all their own. When the Karja were pushed back during the Red Raids, their warriors chased ours through the burning fields of Plainsong. The Sun King has made several overtures of peace to them as well, but so far, they've declined. If they're so peaceful, why decline? Don't know. I heard they have their own troubles to deal with. Something about a food shortage. You'd think that'd make them open to trade, but no. They just want to be left alone. Tenakth terület. Hát szerintem senki nincs itt You nyugaton. said there were others who went out when the gates were open before. Like who? Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Oseram delvers. Even saw 2 Karja scholars trekking southwest with an Oseram crew. Not sure if they're exceptionally brave or just foolhardy. Jó, és itt Tenakth területekre még You kérdezünk, said the és... Tenakth lands are far to the west. What can I expect to find between here and there? Well, as I mentioned, you've got a stretch of wilderness known as No Man's Land, and then new Taru farmlands. Past that are the Tenakth. Their territory is split into 3 clans. Desert, Lowland, and Igen, és Sky. mind a 3-nak itt Right. volt a I saw their logója. banners at the embassy. The Damn. Desert clan is closest. Ooh, vicious lot. Where everyone else sees an inhospitable wasteland, they see a challenge to dominate. Somewhere beyond the desert is the tribe's capital and the territories of the other 2 clans. You don't sound certain. I've only heard the stories.
During the Red Raids, the Karja army tried to push into Tanakh territory. But the United Clans rose up against them, forced them all the way back to the Daunt. So no one except the Tanakh really know what's beyond the desert. Maybe the scholars do, back in Meridian. All those scrolls have to be filled with something, right? Oké, szóval akkor mindennek kérdeztünk. Ide I indul. need to be on my way. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. És most ott egyedül vagyunk a gémbe, tehát gyakorlatilag innen And kezdődik don't a worry gém. about your friends. We'll get them patched up. I appreciate it. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. Oké, let's go. Várjál. Volt valami tutoriál, amit elnyomtam. Na mindegy. Tehát griderölni ezzel lehet. Jó, szerintem ez volt a tutoriál, amit elnyomtam véletlen. So, Visszajött, mert egy bug volt. this is the Forbidden West. Nincs egy healünk se. A whole new frontier to explore. Ezt kéne szerzni. Coordinates from the spire should lead to Silence and Hades. And just maybe the backup of Gaia. It won't be easy out there. The blight, the storms, Regalla's machine riders. But I'll have to Most push itt through így it all. fél órát Find a way indulunk. to fix the world. Like Elizabeth would. Íróinak ilyen The woman who led the ambush, női Regalla. táskája sincs, de hatalmas inventorja van. Machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. But what's his angle? Why help to knock the rebels? Tehát, hogy Ready így, for anything now? ezt nem tudom, hányad dolgot elviszek, és soha nem telik be az inventory. Azt mondom, be a gamebe soha nem telik be. Hopp, ez véletlen. És még kaptam egy kis fall damage-et is. Jó, szerintem lassan kimutattunk mindent is. Még egy heal-t akarok szerezni. Ott van a heal. Ez már innentől kezdve. Ja, annyi fér el. Ugye 10 heal. Ó, rossz fej megyek. Itt lehet menteni. Akkor mentünk egyet. Igen, emlékszem, hogy régen hatalmas töltőképernyők. Igen, most is kellett lennie. Szóval amúgy nem próbáltuk ki még ezt It's a about to test the shield, eh? titkos abilitit. Why climb down when I can glide? Meg ezeket csak talán használtuk még itt. De majd egyszer biztos fogjuk. És hát van egyébként. Igen, van 8 darab skill pontunk aztán. Ez mondjuk kemény. Igazából itt ezt eltett, azt már eléggé kimaxoltuk. Mi van még itt? Sas személy. Hát ez... annyira nem tetszik, és 3 pontba kerül. Jó, menjünk egy kicsit akkor. Túlélő felé. Ezt kell is, hogy többet gyógyítsanak. Szerintem erre majd lesz szükségünk.
Több szerzést tudsz ellenállni. Jó, azt tetszik szintén. Robotbomba az hogy tartozik szerintetek a jelöléshez? Aprító kesztyű, ez mi a rák? Ez a robbanócsőz, ez még annál jobban tetszik. Kipróbáljuk, figyeljetek, L2. Sehogy, hát... Fegyvertechnikák, egyedülálló verítés, támadás kell megkivételes új stratégiát kínálnak a harcban. Feladott technikák elérhetők egy adott osztály minden fegyvere számára. Nyomj vagy tartsd a nyomhoz R1 gombot. Célzás közben egy kiválasztott technikát használod. A fegyvertechnikák használata fegyverelőlétet fogyasztja, ami idővel feltöltődik. Hol látható a fegyverelőlét szerintetek? Hát ez a Diamond alkotta jobb alsó sarokba. Jelenlegi fegyverekhez rendelkezésre álló fegyvertechnikák között váltogathatsz, ha megnyitod a fegyvertáskát, L1 és nyomod azt. Igen. Szóval azt mondja L1. Mi történik? Nem. De most, igen, most rajtődök ezen a szaron. És ezért nem működik, majd kipróbáljuk. Igazából ennyi út már bőven elég az, mert ez már tartalék készülve van 237-szer. Szóval... van egy camp. Ezt mondom most ezt a gémet. The savior of Meridian and of my very own operation. Larend, say hello. Hello, nice to meet you. You know, if it weren't for this one, I probably wouldn't be standing here right now. I was at Barren Light when the Tanakh attacked. Nasty business. But every codger in Oseram is thankful you drove them off. So what are you doing out here? Well, to hammer it plain, there's treasure in the West. Unclaimed scrap and ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that's ready to take advantage. We'll buy any scrap you got. And if you're looking for machine parts, we've got the best in the West. Guaranteed. And soon we'll be trading in more than just that. For too long, the West has been, well, forbidden. Dangerous. But what if I told you we could make an armor so tough, so infallible, that you'd never have to worry about survival out here again? I'd be curious Szóval ez to most take a egy look ilyen at it. blacksmith, Of course you would. hogy ilyen mindent tud csinálni, igen. Úgy And tűnik that's ilyen, why ilyen I've asked my scavenger. most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters, just like you. Lucky me. Now, if you'll excuse me, I have some business to attend to back in Chainscrape. Larend can take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. Leave it to me. It'll blow all the others out of the forge. You have got to help me. What are you talking about? The armor. I made a dozen versions of it. But none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can kiss that keg full of shards goodbye. So you get a prize if Karif picks your armor? A big one. And I finally have the perfect design. I just need Igen, the right vannak is parts. hozni kell a and parcokat, fast. ja. So maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? What would I be looking for? Shell walker containers. Their plating's made to withstand a lot of damage. It'll make the perfect armor. I know it. I think I can handle that. Ah, thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers. I'll give this a closer look later. Thanks. Jó, nézzük meg. Szerintem ez tetszik. Küldetések, szín 8. Úgyis 8-as a szinten.
691-et fizet. Az egész jó. Akkor szévelünk egyet. I might want to read that contract before going on the hunt. Igazából az a gond, hogy így viszonylag nagy a map. De mondjuk be van szerítve mindenféle. Mi a szar van megint? Ez így számít szerintem itt őket. Fogom is itt hagyom őket. Ha nem, mert akkor nem tudom beaktiválni a tüzet. Ott az véletlen volt. Ez egy tűzősztől fászolva szerintem. Ez az enyém. Ez az enyém. Úgy megjelent. If it isn't the hero of the day. Sure, I'm glad you came by when you did. Are you all Delvers? We've been working No Man's Land for a while. I was hoping to get back to Baron Ja, most by ez is the ez time they Mission. opened the gates, you know? After Emlékezz that a embassy sztoriát. of theirs. Seeing as how we almost got minced to pieces just now, I'm guessing things didn't go so well. You could say that. Nem vagy kicsit Time Mission-özünk. Igazából ezek a játékok, multiplayer játékok, mert inkább erről is szólnak. But I didn't think I'd have to worry about this Anak, the neutral territory. And now, they're riding machines. If you were headed back to Barren Light, why did you stop here? We ran across some ruins nearby. Thought we'd take a gander, find some good salvage. But the place is full of weird red crystals. Can't get through the stuff. So we ended up making camp here. First thing tomorrow, though, we head straight to Barren Light. Should probably send a message to our crew down at Jagged Deep about all this, too. Jagged Deep? It's a dig site by this big lake down south. Old world scrap everywhere. Can't miss it. And that's my cue. Here. Thanks for helping us out. Maybe I'll get into more trouble and see you around. És valamit adott szerintem pénzt. Igen, adott egy kis pénzt, meg egy kis füstbombát. Persze a füstbombákat összezavartak az ellenségeket és eljött összes előlük. Víz alatt is lehet használni. Jó. Wonder what's inside. Okay. Nekünk a tűz most be van aktiválva. Ez mi az ajánlott fönn? Hogy azt keres engem. Tűztartályos üregásó. Az kemény. Az ott mi? Varjú. Na, megyünk az átjáróhoz és harcolunk egy kicsit a mesinekkel, és az úgyis tetszeni fog szerintem. Ez a játék nagyon jól néz ki. Szerintem. Legalábbis. Hú, az mi? Zöld csinám csík. Ezt megnézzük. Volt már bele is 11. Azt szerintem ezt lehet adni, mert az valami drága. Lehet külön craftolni, meg el lehet őket adni. Elvégig lesznek a mesének, hogy kell fájtani. I should make sure I have my facts straight. Give the contract a quick read. Hát biztos, hogy nem olvasom a contractot még. And Laren wants their plating. I just need to wait them out at his camp. Might be a good idea to place some traps on the road first. Catch the convoy by surprise. Place some traps. Robbanó csapda. Ezeket úgyse használjuk soha, úgyhogy az összeset lerakhatjuk. This should help. I
should rest up. Wait for the convoy. Ez a max kihelyezett csapda, ideje vagyok. Egyekom se kirok egy sav csapdát. Erre is működik. Én azt meg kell nézem. Igen, és ilyet nem lehet craftolni. De... Nézzet, füzet. És jó fűszer. De itt van. Nem lehet csinálni. Nem tudom, miért nem lehet. Ja, mert lehet, hogy csak ilyen izénál lehet. Ilyen benchnél. Ilyen workbenchnél. Ez mi? Jó, visszakaptuk őket. Gyors mentés. Tisztítom is visszak az örvedék érhetően a tárlistádban. Tisztítóvíz. Oké. Tisztítóvízzel szemben. Jó, tehát valamilyen enemy fog jönni. Szerintem. Ezért ott van a tutoriált játék. Convoy. It's here. De hülye vagyok. Azt hittem már esek. Elfelejtettem, hogy itt nem körrel kell googolni. Loren's contract said they'd set up traps along the passage. Might as well use them. Hol vannak a trappek? Azt mondja, raktak fel trappeket. Ott a konvoj. Regálsó simán. Páncéljáró. Ezt mondjuk nézzük meg, az milyen szar. Savsebzés határosos ellene. És az elején. Majskorom. A kommentárolók. Jó. Figyeljétek. Amint jön. Hát. Basz meg. És ezt ennél szarabból nem is csináltuk volna. Konkrétan. És közben ezzel a szarral lőttem. Jó, I guess töltsük vissza az utolsó mentést. Hogy lehet itt tetni az utolsó mentést? Újrakezdés mentés van, igen. Shadowwalkers use this passage regularly, and Laren wants their plating. I just need to wait them out at his camp. Igen, most még pihennem kell. Így. Convoy. It's here. Ó, most már sötét van. Szerintem oda föl lehet menni. Találok megy oda föl. És hol van a többi trap? Igazából én pont szarul helyeztem ezeket el. Hol vannak? Jaj, ne. És nincsenek itt a trapek. Hát ezért mentettem, mielőtt kiraktam őket. Ezek szerint... Igen. Ide kell.
Tisztítóvíz csapda, úristen. A normál csapda sincs már itt. Pedig az volt a izében. Ebben a dobozban. De akkor nem értem. Ez nagyon magas. I think shotgun will help. There's only one shellwalker left. Jó, szerintetek most kell előni? Igen. Professzionális megoldás volt. Az mi? Hiszen nincs lőszer. Mert megint ezzel a szarral lőttem. Mi azt itt eltalál? Nem tudom, mert végül erős. Ennek már nem kellett volna ennyit sebeznie. I'm done here. I should salvage what I can and leave the plating for Laren's crew. Az meglepően easy volt. Ez ugyan savas. Csak nem tudom, hogy tűntek a csapdáim. Hát, hogy már visszatöltöttem a mentést, azért bargosak lettek. Azt hittem már ezek azok. Nem. Plenty of salvage for me. És ez itt mi? Ez itt a... ez... igen. És vissza kell menni hozzá. Ugye felvegyek a jutalmat. Szóval azokon ennyire nem lootolok. Tehát ezt most teszem. És így viszem végig a gémet. Úgyis annyi plusz lootom van. Biztos tudnék egy kevés ideig menni, csak aztán még ne kéne kezdeni lootolni. Nincsen skill pontunk. Egyet mencünk is. És itt lehet gyors utazni? Hova? Szinte sehova. Értem. De a tábortüzekhez lehet. Ezt mondjuk tetszik. I took down that shellwalker for you. Vonda! Rendor! We got a pickup! Per our contract, here's your payment. This will definitely help me make some great armor. But... Well, I realized an armor made out of shellwalker plating's good, but with just a few minor additions, it could be so much better. If you'd be willing to take on a few more contracts. What do you say? Jaj, ne. Kereskedés? Nézzük meg, mit adnak. Gyorsítás, utítás, ja. Hát vegyük meg, miért ne. 25-be kerül. 50 a max. Vehetünk bele 10-et. És rohadt sok pénzem van. Jó.
Good call. I know I can make a... Na jó, It's good to fölvesszük. see you, Huntress. Want to take one of my contracts? Azért nem tudom, hogy gondoljátok, hogy vegyük fel a kontrakteket. Viszont el fogjuk felejteni őket. Vegyük fel mind a kettőt. Vagy... hagyjuk most. Mert igazából ezek ilyen nagyon quick side missionok. Több bennük a duma. Jó, egyet még megcsinálunk. What else do you need for your armor? Alarm antennas? Strong? Supple? I could use them to make my armor more flexible? We picked out a herd of scroungers already. I'll, read through the contract. See what I can do. Best of luck! Jó, és elviszük ezt is. Tell me more about these contracts of yours. I was thinking, Scrabber Jaws are powerful. I could use them to strengthen my armor. Crew spotted a pack of them not far from here, primed for salvage. Tudom, hogy nem muszáj megcsinálni. I guess I can give the contract a look. Fantastic. I should get going. I'll be waiting for that salvage. Csináljuk meg neki. Az igazság, szerintem ezek alatt közel is vannak. Na figyelj most, legyen neki karácsony. 1100 méter. Aha, persze. Akkor várjál, viszont szerintem van fast travel. Mivel arra már voltunk. De mindjárt megnézem a mapet. Igen. Oda lesz fast travel. Ez így még az egyik legjobb lesz. Ismeretlen település. Itt ilyen ismeretlen dolgok is vannak. Mindjárt. Na itt vagyok. Szóval, így fast travel egyszerű. The charger herd Laren's contract mentioned should be close by. There are the chargers. If I can take a few of them down, it should lure in the scrappers I'm looking for. Vedd meg az ökrelőket. Jó, figyelj, akkor csináljuk. Could fire that machine with shock ammo. Sokkolóval. Várj, az mi a szar? Sokkoló botlód. Botlódrót csomag, igen. De várj, megvan az, vagy hogy kell őket megölni, vagy nincs? Akkor így stealthben is tudom. Próbáltam. Mondjuk ezt. Az hogy ugrott át? Inkább... És nem is lőtte ki ezt a botlószart. Szerintem nem értem, hogy olyan kéne. Egyébként ezeket az öklőket megvan is jól. Most már nagyjából tudom, hogy hol van gyenge pontjuk az adott masonnak. És hogyha így fejlődünk a játékban. 9-es szint. Itt még mindig van machine.
Figyeljetek, most kipróbáljuk ezt a szart. Igen, és most ez így mi? Ez így csodálatos. Én nem vágom, hogy olyan kéne használni. Ezek ilyen attack positionben vannak? És hol mentek? Elmennek. Jó, és hol van a többi? Ugye nem mentek el a félvilágból. Reed a leső. Nincs lőszer. Ajjaj, ez probléma lehet. Az nem az, hogy a scrappereket megöljük. Nem csak az ökölőket kell. Azon ezeknek nem tudom, hogy a gyenge pontja van, ezt még nem láttam. Jó, annyira nem nagy cucca se. Még valahol van egy ökelő elvileg. Hol lett gyenge pontja? Látszom. Hát ilyen nincs. És most vissza fog dobni a Tower 10-ot. Igazából azt gondolom, hogy fogalmam sincs, hogy kéne rakni ezeket a... The charger herd Laren's contract mentioned should be close by. There are the chargers. If I can take a few of them down, it should lure in the scrappers I'm looking for. Hogy ez, jó, hogy te, hogy őket keressük. Ó, értem. Tehát nem is az öklelőket keressük. Aha, most ott keres. De nem fog megtalálni. De megtalált. Én itt vannak a scrapperök. Anyád. Annyit sebeznek az a szarok, hogy beszarsz. Igen, tehát konkrétan megölnek. Egyből. És nincsen hírem. És hát volt. És már nincs. Nincsen. Mi volt az utolsó hír is? De nézd meg! Ilyen módon csom le. Mert Perry az nincs, ugye? Fű, ez meg ülni fog még. Nem. Most ez a mission vagy nem nekem való.
Vagy nem tudom, de ezek a scrapperok nagyon erősek. The Charger herd Laren's Jó, hogy úgy contract csótrájtadunk missions neki. should be close by. They're the Chargers. If I can take a few of them down, it should lure in the scrappers I'm looking for. Jó, ugye a harmadikat beszedem. Jönnek a scrapper. Igen, egyből. És lőszer. Nagyon jó. Scrappers. Right on schedule. És persze, hogy akkor jönnek a scrapperok, amikor egy fájtot be akarnék fejezni. Jó, azt hiszem. Ez mi a rak? Úristen. Igen, és fél évet megvalószik, de... Jó. Hányas szintre van recommended ez a mission? The Charger herd Laren's contract meant... Wait, there is a keresztút starting. Wait, nem tudtam el most az egészet. Nyolcas szint. 9-es szinten vagyok. Ezt szégyen nem megcsinálni. Várjál, nézem, hogy mit írtál. Keresztút starting, where we have to go. What the hell? Close by. Jó, ez most hatalmas szégyen, ezt nem tudom megcsinálni. If I can take a few of them down, it should lure in the scrappers I'm looking for. Ezt figyeljetek, most speedrun. A few more. Keresztút. Üzdő. Most bemaradtam stealthbe. És az ott keressenket. Fire could do a lot of damage. Scrappers. Right on schedule. Még lehet, hogy nem kellett volna. Ha, get wrecked. Azt mondta, hogy túl sok az elmény. És ennyit nem tudod dodge-olni. Ez mi volt? Nem, ezt a mini-teszt inkább, ne? Azt a rohadt.
még ide jön ez a köcsög is. Jó. És ki kell őket lootolni. That's one. Ezt a rohadt lootot. Most már csak 76 gerincfánk van. Ez már egy probléma lehet, azt hiszem 100 max. És nem öljük meg önnek. Micsoda lootot. Let's keep it going. Várjál meg kell. Kéne valam. Ezt nem tudom kilutolni. Hosszal nézem. That should do it. Time to take these parts back to Laird. Egy kis heal kéne még. És akkor pont maxol lennék healből is. Nincs el. De itt van ez. Jó. Szép. Van chain script. És innen egyből tudok fast travelni, ugye? Ha nem lennék konfliktban. Remélem most nem vagyok konfliktban. De. Nem is tudok menteni. Jaj, rohadjál meg. És látok egy csomó időt, hogy nem menjen a konflikt. Honnan látsz? Hogy ott áll? Akkor már értem. Ilyenkor gyors megöljük, mi gyorsabb leszek. Ennyi volt. XD. És valaki még mindig lát engem. Nem. De. Én nem tudok fászra. Gyertek, zárjunk egy főstormát. Akkor egyből nem érülünk a konflikten. Nem működik, az nem úgy van, mint a cél. De ez működik. Fast travel meg. Jó. És nem kell egy órát várnom. Timing, Huntress. Én így sem tudok menteni. Ez nagyon jó. Mindig konflikt, jó. I got you the scrapper jaws you needed. Ah! Some fine components. Here, your payment. Jó, és megcsináljuk az utolsó Be kontraktot is. careful out. So, you here to trade? Mert why not? Kicsit több. Set szintet require-ra, azt megnézzük. Szedet felett ánykari csapat. Jó van. Ez a manuális mentés. Ezt nem csináljuk, ez 2005-ös dolog. Itt úgyse voltam még. Ismeretlen harci velem. Erre mi az opcionális? Oda megyünk először. Beszélj Tollanddal. Szerintek az melyik? És melyik Tolland? Ez. Ez. Jó. Akkor Tollanddal beszélünk.
machine hunter that bailed out the Karja. Never heard it put that way before. What do you want? Heard you've been hassling refugees up by the cliffs. Yeah, well, you heard wrong. There's salvage up there. A Stormbird. Nailed it myself with a harpoon here in town. Not an easy shot if I do say so myself. That clipped its wing. And it crashed into the old tower up there. Killed it quick. És aztán megyünk vissza tovább a So if fényesen. anyone's hassling anyone, it's the Shadow Karja filth that's blocking the way up to my claim. And you're ready to crack De some nagyon skulls ezeket a to side get to missionöket it. egyelőre. No need. It's a raggedy bunch. Probably all starved before I have to lift a finger. We'll see about that. Oh yeah, we will, won't we? Now shop's closed to Karja lovers. On your blasted way. Igen, ezek, akik nem hajlandóak átengedni embereket itt. Ezt nem tudom, mit nem próbáljuk ki. És innen tudnék fastról lenni, kérdés színbenese. Ennek ingyenes? Ingyenes, jó van. Csak nem tudom miért. De ingyen van, akkor jó. Hát így szerintem mindig ingyenes. Csak akkor nem tudom miért írják ki, hogy ingyenes. Mindegy. És te elvileg jönnél kell. Itt jön. És erre még nem voltam. Mi ez a zene? No. These people are under attack. Hey! You up there! Aren't you gonna help? Fighting. More machines on their way. Still in this fight. Get to safety! I'll handle the rest! Go, Lakasha! I'll help the Nora!
most of them. Better check on the refugees. I'll pick these up. Na. Eddig beszéltünk. Jó. Amúgy eddig nem tudtam, hogy le vagyok nyújtva. Ja. Is it bad, Lukasha? Shh, now. Everything will be fine. Is everyone okay? Bruised, but not buried. Our order will live to Érdekes. see another day. Are you sure about that? Nem láttam, hogy írta. We're no strangers to hardship, Nora. We've crossed half the Sundom with no more than the clothes on our backs. And as soon as our Sun Priest returns, our path will be clear. For now, we wait. Well, you're better off waiting somewhere else. Your people need shelter. There's a town east of... Chainscrape. Yes. We know of it. Savohar says it's not suitable for us. Who? Our Sun Priest. Our order has made it this far thanks to his guiding light. Okay, and where is this Savohar? He went up to the tower to meditate 3 days ago, and he won't come down until the sun shows him the way to our new home. The fallen storm bird is an omen, he said. And of course, it must be. I see. And how long do you plan on waiting for him? Until he returns. He will return. He must. Az a rend, az... You're Shadow Karja, aren't you? We are the Order of Twilight. The difference being... When the usurper Avad killed his father, we fled with the Karja in shadow to Sunfall. Our lives there were difficult. Savohar saw our misery, lifted us up, protected us from the corrupt priests and heartless kestrels. When their rule ended, Savohar led us from the Shadowlands. The long night ends, and the setting sun will lead us to salvation, he said. And so he named us the Order of Twilight. We journeyed west in search of a better life. Why didn't you go back to Meridian? Avad is a patricide. We will not kneel to the likes of him. We must walk in twilight to our new home. Savohar will lead us there. Uh-huh. Ez a Savohar, ez igazából az a nappap, ez engem leszarom. Beszélnek vele. Look at yourselves. Those machines nearly wiped you out. And Oseram thugs are watching you, just waiting to strike. You're in danger here. You need to grab Savohar and get out. Our situation. This is the worst we've endured. I know we cannot stay here, but without Savohar to guide us, I don't... Let me up there. And I'll convince him it's time to move on. But his meditation... If he hasn't received his vision, he won't follow. At least let me check on him. If he's been up there for days. Yes. Yes, that is sensible, I suppose. Please, be careful. The trail up to the tower's falling apart. Savohar is strong, but it could not have been an easy A csávó climb. már rég halott amúgy. It rarely is. Már napok óta fönn van. Azt mondják. Let the Nora pass.
Amúgy szerintem ezekkel a quicksilekkel lehet aktiválni. Ez 650 méterre van. Jó van. Oda, hogy tudok felmenni. Looks like I should head up. Jó. Rég játszottam. Igazából ezek a side missionök meglepően hosszúak. Egyik játékban sem szoktak ilyen hosszúak lenni. Akasha was right. The trail's in bad shape. Meg lehet vizsgálni. This looks recent. Must have broken off when Savohar climbed up here. Akkor azon magyarázom, miért nem jött le. Make an interesting color for my armor. I think I can reach those beams if I jump against the cliff. IKX hírom. Az első, amit felveszek belőle. Ja, még nem volt. Ladder must have broken off after Savohar passed through. I need to find another way up. Ezeket lehet megmászni. Ilyen sárga vannak jelölve. Broken bridge. I might be able to make the jump to the other side. Az, hogy might. Tényleg might. Majdnem nem volt meg. That's a lot of blood. Savohar? There's the Stormbird. Getting closer. Ezt mondom, szerintem csak már rég halott. Még mesének is vannak itt. Savohar must have snuck past them. I could probably slip past them. Or take them out. Ez hír. Nem még van benne az is. Nem csak. No. Cauldrons could teach me how to override these machines. But where would they be? Szerintem nem volt. Okay. I think I'm in the clear. There's Savohar. In pretty bad shape. The true sun above me. The true sun before me. Show me the way this eventide. Csávó az mindjárt meghal. Above me. You must be Savohar. The true sun before me. Idióta. Show me the way this eventide. No. No. The vessel must be empty, for the
incoming vision. You don't need a vision. You need medical attention. On the way up, I saw parts of the trail had given way. Is that how you hurt yourself? My pain. All part of the ritual. You're hurt bad. And your people are running out of time. Staring at the Stormbird isn't solving anything. You don't understand the omen. It fell here at the beacon. I just need to see the Twilight Path. And my people will find their home. Idiota. I think you punctured a lung. You can't heal it with prayer. The sun will provide. And I will not lose faith. I'd be more concerned about losing blood. Listen, Akasha is doing the best she can down there, but machine attacks, angry Oseram. The Order is scared, Savar. The last rays of Eventide will burn away their fear. I don't think so. Yeah. What do you think's gonna happen here? If you sit long enough, the sun will show you something? A path to a new home. The fallen machine can only mean that the storm has passed. Salvation is at hand. Or some Oseram shot it, and it hit an old tower. Your people are worried about you. They need shelter, security. The true son loved me. The true son before me. Show me the way. This Eventide. I think you've been staring at your salvation this whole time. The true son loved me. Gotta get over to that Stormbird. Grab its heart. Aha, szóval be fogjuk trikkelni csávot. Vagy nem tudok átmenni. Ez ennyi probléma lesz. Nyomjuk. Mondom, hogy ez hány viselőnek is ilyen. Stormbird heart is valuable. Több egy AAA. Enough to feed all the refugees waiting below. And his answer is sunstroke and a prayer? Why does every priest I meet think blind faith is the answer to everything? Jó. Szóval le kell szedni. És elvileg ez annyira jó, hogy ebből kajálni is tudnak. Elvileg. Kérsz szépen még oda fel. Uram. Óránk is van. Csak nem tudom. Erre szerintem itt lehet felmenni. Nem, egyáltalán itt lehet. Azt amit nyomtam, szerintem ez egy bug volt. The Oseram that was watching the refugees probably went to get Tolland. I gotta get them out of here before he comes back. Még nem tudom, ez Oseram. Valami kemény dolog. Van, hogy 5 méterre mellé ugrik. Akkor csak azt szeretném, hogy leugorjon. There. The Order should be able to afford shelter with this heart. Some food and a change of clothes wouldn't hurt either. Looks like some kind of lens. Guess I'll keep it for later. És ne lehet ereszkedni. Oh.
Sabahar? How you holding up? I need to get back over there. Easy. Lehet quick-save-elünk. Savar? Meghalt. Hülye. I guess you did the best you could. Rest easy now. I'll make sure your people are safe. I should let Lakasha know. And give her the Stormbird heart. Useful for making dyes. Aranyszírom. Az első. Viszont itt lettek dye-olni, nem? Tehát ott vannak lát. There's Talland with his thugs. Get out of the way. No. I'm a generous gent. So I'll give you one more chance to make it easy on yourselves and clear out. We won't let you pass, Asaram. If you choose bloodshed, that's on your conscience. Ain't it just like the Carja to make things harder than they have to be? Okay, boys. You heard her. Get your consciences ready. Hold on now, Talland. You again? Listen, I'm all out of patience here. I clipped that Stormbird's wings. The salvage is mine. I don't care who gets in my way. Nora Savages or Shadow Ja, mert Carja ülötte le. fleablags. I'm Jó, taking értem. Scavenge-ölni akarja. Engem nem tudsz megkerülni. Nem ott a napod. Ez ő, aki kapja Maria. Well, from what I hear, the law says that whoever gets the salvage first keeps it. Which in this case is me. Am I right? You took the heart? I shot that Stormbird! Me! Am I right? She's right, boss. Blasted love, shut up! Okay. You win. Hey, I'm doing fine. I don't need that salvage anyhow. But these people need all the help they can get. Come on, boys. Back to Chainscrape. Na. Toplán mindig a legjobb megoldásokat választjátok. Lehetett volna velük fájtolni is. De akkor szerintem egész Chainscript nem lenne. Aloy, Később. again, we thank you. You're welcome. Now take this heart. Use it to buy food, clothes, shelter Direkt for nem your people. mutatják. Nincs a nagy mála. Maybe even land to build a new home. This is... Savahar must make these decisions. No, I'm sorry, Lakasha. Savahar isn't coming back. He's gone. I know it's hard, but your people need a leader now. Go to Chainscrape. Ez a side Talk to the mission. forge woman there, Ez rá lehet main missionnek is. Give her the Stormbird heart. She'll look after you and your people until you can get back on your feet. Find your path. I'll do my best, Aloy. What choice do I have? Here, please accept this. It is modest, but I hope it helps in some small way. Thank you. El sem tudom, hogy mi, mert nincs meg animálva szintén. Chainscrape, then. Nincsen textúrája. Adott ilyen húst, meg mindenfélét. Igazából ez a túlélő, ezt tetszik. Még egy skill pontunk van. Tudod, hogy itt a bogyótár volt az orvosság abban a pillanatban. Jó, itt van egyébként tűz. Így innen tudunk fast-rollani. Megkasat szírt. Ott már voltam. Jó, hol van még küldetés? Még egy utolsó mellékküldetést megcsinálunk. És ígérem, hogy utána megyünk a main missionre. Szóval van.
Itt összeadás, itt van a main missionnál. Erre még úgyse voltunk. Ebből a tűzbe. Egyből el tudunk travelolni. Itt is ingyenes? Itt is. Tökéletes. Ez mi? Égsikló terület. Uha. Ez keménynek néz ki. Senki földje. Nem tudom, mik ezek az ismeretlen cuccok itt. Szerintem igazából semmi nagy cucc. Tehát, hogy csak van egy tábortűz vagy valami. Ennyi az egész. Nem arra azt írja, hogy ismeretlen tábortűz. Akkor jó van. Akkor nem tudom. Milyen gyorsan betölt a játék. Ez kurva gyors. Nálad van? Aloy! That's okay. I have faith you will. Be careful up. Aloy, I've got some prime salvage for you right here. Nincsen új missionje. Munkapad. Igen, itt lehet fegyvert fejleszteni, amit abban a pillanatban meg is teszünk. Sokkal drótot, hogy nyilván értem, hogy kell használni. Tüskevető. Nem igazából ezt akarom fejleszteni 3-asra. Nem tudjuk. Üregásó hangkagylója kell hozzá. Na jó van már. Robbanócsúzit fejlesztetjük. Úgyis van egy csomó olyan szarunk. Ezt is fejlesztetjük, mert túl sok lootom van. Fémszilánkból. Ezt is. Ja, a 3-as szint az egyikben is, de ebbe mehet? Igazából azt tüskövetőt szerintem soha az életben nem használtam. De most már lehet, hogy fogjuk. Ezt is tudjuk level 3-ra. Menjen. Úgyis mondom rá, csak pénze van. Túl sok. Ó, hogy ruhát is lehet fejleszteni tényleg. Csak az gond, hogyha lesz több ruhánk. Ezek a fejlesztések actually fontosak lennének, és most már látom, hogy mire lehet elcseszni a pénzt. Ez is mehet level 3-ra. Csapdákat, csináljunk ilyet. Már ezeket szinte soha nem használom. Igen, és itt lehet fejleszteni izét. Ez is tetszik. Mi az bombatáska, az újságságjuk soha. Tródrót erszény, nyersanyag erszény. Jó, ez mehet. Vontató. Hú, most elcsesztük itt a pénzt. Szépen. Az egyik fegyveret ezt feloldottál egy tekercs helyett. Tekercsek elhelyezhetők a fegyverekkel, hogy javítsák a teljesítményüket. Tárgylistádból a fegyver kivesztés után nyom meg az. Fagyos robbanócsúzni és sokkoló drótvető az itt van. De nem ezt fejlesztettük, vagyis hát mind a kettőt level 2-re fejlesztettük. De valami mást fejlesztettünk level 3-ra. Szerintetek az hol van? Ezt fejlesztettük. Használjuk ezt, az mi? Hogy ezt így ide be kell rakni? Jó, most akkor mindent használunk. Akkor próbáljuk ki, mi az. Ez tetszik. És mi más nincs még berakva? Ruhák.
Tekercsek. Most szegény csak végigmegyek, hogy ne legyen ott a izé. Na jó. Let's go. Kutasson át a doktámra után. Some kind of outpost. With pens. It might be where Regala's keeping her machines. I need to find a way to get in there. And you want to scan be? the area to see what I'm up against. Targeting rebels. Machines, my focus to keep track of that. Better check it out. I heard you. Lázadó lovas. Ah, that old tree finally decided to fall. Ez elnéz. I can use shock ammo. Steady, boy, steady. Okay, I'm in. Earn Need your to clear out marks this place today! before- Hunt her down! They're fighting. Azt gondolom, hogy annyit sebeznek azok a szarok. Az egész életet leviszik. I'll get her from range! I'm not a... Get her again! No! Most egyszer lehet használni még is. Nem is kaptam eddig damage-et szinte alig. Mondom, egyszer kapsz, egész életednek annyi. Tudod, hogy próbáljunk ki? Ezt. Ennek már jól érte, hogy ezt ismerem. Ja, szóval amúgy kezdünk kifogyni az ammóból. Már csak 60 van, úgyhogy 100-ról kezdtük. Gerincfával. Mert azt ugye kint lehet lootolni az erdőbe. És fél ugye most csak így fast-travelgettünk. És ugye nem felezgettünk fel. Ezért nem hozottam őket ki. Viszont... És látom, hogy a lootolás az így egy ilyen nagyon mastermentje a játéknak abban a sztályban, hogy mi nyomjuk. Tehát mi annyira nem starterünk. Inkább azért, mert nem megy. Nekem. Nem pedig azért, mert nem akarok.
De a fémszilánk az így mindenhol van szinte. De mondjuk az mindenhez kell is. Haló. Pens, not that many machines. Where'd they all go? Better check in that cave. Mint lehet, hogy 12 heal tudok vinni. This one's gonna have extra. És azért mondom, mindent is kiütönek. Látjátok, a legtöbb dolog, az meg van találva. Na itt az a fa, amiben lehet csinálnia. De ez 6 utal egyből. Ez tök jó. Azt nem egyet ad. Might be my way across. Ja, hát akkor így tényleg nem kellett sávolni. That's one Kifejünk a simányra lesz, jó. How to drop the other side. Aha, és ezt mégis hogy... There are a couple of weak points. Little ropes attached to the bridge. Igen, ez van hallás, igen. There. Bridge is down. Ja, most úgy néz ki, ilyen side mission-ös nap van. Nem tudom, nekem nagyon bejön, hogy így nincsen konzekvens a missioneknek. Tehát missioneknek nincsen konzekvens, szerintem ezt nagyon jó. It looks like it fell into a tunnel. Fell into a tunnel. So the rebels were keeping bristlebacks here. The machines fell into the tunnel, which must have collapsed as they ran further in. What if Ulvin's explosives created the sinkhole? I should head back to Chainscrape to let Javad know. De mégis connection vannak. Mert itt van Ulvundnak az explosionja megint. Itt ugye nagyon jók a side missionek. Igen. Igazából a AAA játékokból már a side missionokra épül az egész. Lásd Cyberpunk. Ez a fél sztori a side missionokra épült. És én végigmáttam volna orra main missionokból. De akkor az fél sztorit nem értettem volna. Meg annyira jók voltak a side missionok, hogy szerintem nem volt értelme kihagyni őket. Érted, mit mondod? Itt is van egy leszadott talán. Igazából az annyira nem volt nehéz. Ott a tábor tűz, oda megyünk. Így. Én megint fullon vagyok. No, Hirayan. Nyomatjuk tovább. Hey, Aloy! Any luck getting the parts we need? Not yet. Ah, that's okay. Ja, hogy neked van még egy küldetésed? Be careful. Good to see you, Huntress. You here to trade? Hunting körül? Ennyi volt a mentés. Jó van. Keep roham. Ezek szerintem egy challenge-ek lehetnek.
De sok dolog van ebben a játékban. Is. Igazából többek között már ezért nem szeretem a AAA játékokat, mert annyira perfektek, hogy nem lehet rajtuk már rögni. De nem úgy, ez nem probléma, csak az, hogy annyira hosszúak és annyira sok az activity, és a felül az ilyen teljesen értelmetlen activity. És hogyha platinázni akarsz, akkor azokat is kell. Jó, I guess én vagyok a hülye, hogy platinázok, de... So, you've returned from the west. Any luck? The bristlebacks were being penned by Tenakth rebels on the other side of the És mountains. visszanézted a régi streameket amúgy? Ulven's explosives opened up a sinkhole, dropping them into the tunnels. Which they followed to the mine and out into the Daunt. Right. Aside from the rebels, if anyone is to blame for the bristlebacks, it's Ulvent. Radiant beams of the sun. And all this time he was pointing the finger at us. Bring Ulvent here. Petra, too. Az furi, az végül az jó, az jó. Elég, ha csak ezt szólít, tudod. Hogy ugye miért jöttünk a Forbidden Westre, meg stb. Summoned like a blasted ale winch. You best be meaning to put pen to parchment. What? Why is she here? I live here too, lugnut. So what's this about? Thanks to the Savior, the sun has shown the truth on the Bristleback incursion. Tenakth rebels were keeping pens of machines on the other side of the mountains. A sinkhole swallowed them, releasing them into the underground tunnels that led east and out into the Dawn. So it was an accident. But let us not forget that it was the Karja... I'm not done. The sinkhole only formed due to your unauthorized blasting in the southern mine, Ulvent. You are responsible for the machine rampage, the workers we lost, the destruction the Bristlebacks caused. All of it. My dear magistrate, has your precious son baked your senses? I would never give such an order without first consulting you. Evidence says otherwise. Aloy found the shipping manifest in the mine. You skirted the laws of the Sundom, Ulvent. All for a few extra shards. And you almost drowned your other miners. And sent that oversized tool over there to intimidate a bunch of refugees. I demand an official investigation. I won't be the victim of some Karja scheme. Certainly. We'll conduct a thorough inquest into everything. The Bristlebacks, the mine, the refugees. Every business deal you ever put your name to. Well, that's not necessary, is it? What if I just return to the claim? Oh, well, that would save the Crown the cost. Of course. I'll be on my way as soon as I wrap up some previous commitments, tie up some loose ends. After all, the welfare of Chainscrape's people in a transition like Nope, this... you're leaving right now. Chainscrape will be just fine. You think she can run this scorched-out forge dump? Ha! Knock yourself out. Get out! Oh, don't want you, don't need Get off me! Mud looks good on you, Ulvent. As the sun burns away shadow. Thank you for that, Aloy. Ja, das Handel, ja. Here, Nem please fandom. accept this token of gratitude. You've done the Sundom and my sanity a great service. And I believe we have some matters to discuss. Guess we do. Not the most pleasant boots to fill, but I'll wear them. All thanks to you, Flamehair. Most szerintem beszélnék a Petrával, de nem. Chainscrape will be better off with Petra in charge.
Persze, még ezeket... Úristen, gyerekek. Lesz itt mit csinálni. És ezek még mindig itt vannak. Kurva sok pénzzel. Jó, viszont most már tényleg megyünk a main missionre. Gyakorlatilag eddig alig haladtunk a mapát, tehát ha megnézitek. No comment, oké? Okay? Ha így haladunk a játékkal, akkor ez el fog tartani 60 óráig is. De majd meglátjuk. Na jó. Elvileg akkor mindennel is készen vagyunk. És mehetünk tovább. Szalni küldött valamit Messengeren. Némi lassan vége lesz a streamnek. Egy 10 perc. És utána majd este folytatjuk. Már most nagyon adom azt a játékot. De hogyha így haladunk, akkor még kell is azt folytatni. Nyári szünetig. Szóval meglátjuk. Igazából nem tudok 100 métert úgy menni a mapen. Hogy ne legyen itt valami. Valami új. Ez volt a haciba, hogy ott semmi új nem lesz. Ő pedig ütöm én is sem jár. Ugye Hades miatt jövünk ide. Ezt ússzam át. Mi a szar? Frost ammo could help here. Itt szokra felhúzni. Azt jól tudni. Hát átúztuk. This is it. Location of the coordinates I scanned from the spire. A workshop underneath a dead forest titan. Just the kind of place Silence would slink away to. But what was he doing here? That device is blinking. I guess Silence wants me to check it out. Yeah. Aloy, consider this message a beacon to help guide you out of the fog of ignorance. Using explosives, I've detached the processing orb from the Titan overhead, a perfect cage for our mutual friend, Hades. In order to render it cooperative, tell her what we discussed about the mysterious signal that gave you life. Signal only meant for me. Signal was received for 7.22 years and ceased. Cannot compromise. Gaia reboot, but entities will still fail. Rengeteg utalás van az játékokban ebben. Perhaps you need a reminder that you have failed. So you see, Aloy, Gaia can be safely rebooted. As for where to find a backup, well, you'll need to trot along after me to find out. Akkor hagyjál meg. Azt hiszem, hogy érintetja Hades-t. De reméljük, hogy nem fogja. De hát újra tudja nyitani. Poor
cramped in there. No room to think. You can't even speak. Now, the processing warp of a Titan, on the other hand, well, you're used to that. But once I load you on that, you'll be so much more comfortable. Until interrogations begin, anyway. It's some kind of log. Most of it's redacted. It looks like Silence put a lot of work. Igen, ugye Hades az Evil AI. Ez az játékokban, de erről már beszéltem egy csomót. Jaj, ne. Van még egy ruha. Ruhákat felesleges fejleszteni. Mókuscsont. Honnan szopják egy mókuscsontot? Na jó. Oda fel kéne menni, nem? Nincs semmi. See where this trail leads. Azonosított májjal. Menjünk oda. So here I am. Following along after Silence like a fool. After he tricked me by rigging his lands to steal Hades. A crazy AI that wants to kill everything. Just let me do the same thing and destroy it? And now I'm gonna have to put up with more of his self-righteous bull. Fire can help here. Teres szikra sólyom. Tüzes erővel kell előni. Az a gond, hogy ezzel muszáj lesz fájtolni, mert pont itt van. Szerintem nincs. Úgyhogy, I guess, ezzel kell beérnünk. És a másik nem jön. De a másik az mi? Prézeleső. Nem akarok úgy fölöslegesen fájtolni. Teljesen fölösleges. Ó, ne. Oh, fuck yourself. Igen, és ráadásul 250 000 csebzel. Igen. Ő is tud. Ott a mókus. Jelen az róka. Fel van.
Jó van, így is meg lehet oldani. Csak 6 darab heal meg legyen. Azaz. Ezek biztos, hogy direkt rakták ide. Silence must be pretty confident he's found a backup of Gaia, but how? Every place I've checked, every lead, they've all been dense. All blocks purged. Jó. Több ez elfutatni. The merchant. Didn't expect to see anyone else out here. Oh Might be here to there! resupply. What's Honora doing this far west? Ah, no matter, no matter. Wow, az már elég jó cuccokat. Kéne hozzá egy égsívó keringető, persze. I can get you stocked up for the wild. Szóval szerintetek most mikor jár le a 100 pissa rólam? Mert ugye most még keresnek a mesinek. Better leave it alone for now. Igen. You, yes, you! És innen fogjuk folytatni. Nyomunk egy manuális mentést is, mint 2005-ben. Úgyhogy... igen. Tök, hogy egy mémisen se tudtunk befejezni. 2 órát. De jó. Úgyhogy ja, innen folytatjuk.